Szóval, hogy már látod is. Várom a donation-öket. Látom. Várod. Igen, várom. Várom, hogy abból a 6,5 milliárdból, amit tegnap zsebre vágtál, nekem is csúroncsál valamit. Nem semmi. Kérem a 6,5 milliárdból a 6 milliárdomat. Csak azt látod, hogy egyszer csak jönnek a fognak és elvisznek. How are you holding up? Ezzel sétálsz, elkapnak az kocsik a basznak, és elvisznek. Nem leszünk így jóban. Nem lesz lényeges. Jó, hogy miben leszünk, hogy a zsákban leszel. Jó. Így állunk, látod? Oh dear, you got me. Hey you two, getting a... Már a friss is legyen, ez akkor, ha akkor semmi, akkor újraindítom. Tényleg várom. Már megy a streamet, még a waiting for-ban. Majd perc. Nem tudok egy évet kell várni, egy perc ilyen. Egy évet, de... Na, már 54. Na, 55. Már 2 perc. Nem szokott ilyen sokáig pendingelni. Igen, már megy ezt igaziból, tehát nem verd abban vele. Játszál nyugodtan tovább, aztán majd... Jó. Ne állj. Azért mondom, hogy akkor újraindítom a streamet. Just some light brain exercise. We're using it as a way to go over what's happening in reality. Vissza és Nadia sakkoznak. We feel like at the rate things are going, the operation has a success rate of about 0% or so. If you don't say. We're dealing with an enemy that has the ability to calculate the future itself. You'll see right through us if our plan is anything less than perfect. Things would be easier if we could just rely on the two major powers for help, but it looks like that's not going to be an option. Feels like a waste to be working this hard for nothing. I'm gonna go take a nap. Come on, it's not that hopeless. The important thing to remember is that predictions and calculations aren't infallible. That's what I learned from watching the Radiant Wings cut through the seemingly endless despair of the Great Twilight. And this time we have even more powerful allies on our side. There's still hope, I know it. Yeah, there is, without a doubt. So it's up to us to keep fighting better. Na most már látom, hogy itt vagy. Most is of actually pulling it off. I could go without working harder than I have to, but sure, I'll do what I can to help us out. But you know I didn't take you as the type to be uncertain about anything, little Miss Know-It-All. There's still plenty I don't even know. A maiden's heart can be a fickle thing. I'm not sure what that has to do with anything, but I'll take your word for it. I got your back. I don't care what happens to Zamuria. End of the day, I'm the happiest girl in the world if I'm with us. I mean, I'll try, a little. Just don't count on me going nuts. I got a question for you. Oh, how very interesting. The Great Twilight taught me a valuable lesson above all. I can't put too much stock in my ability to make predictions. It's not omniscient. Still, I'm confident everything will be fine again this time. How could it not with Class 7, the Bracers and Rufus and his companions here? Where there's a will, there's a way. If any team could defy the odds, it's the one you're looking at. Oh, how very interesting. Akkor velük beszéltem már. Igen. Gotta tinker with something. It's really awesome to see orbital bikes popping up in more and more places. Those things are my pride and joy. I've worked so hard on designing them, especially with Reen and Engis' help. Now that the Great Twilight's over, I've got to figure out what to do with myself. Might be time to get back to basics. Black Alberic's Zobalor went missing after the Great Twilight.
Imagine the new Zauber soldiers, the Dancer's Mask and Zoa Gilstein all used data taken from that combat shell. And in the end, it all resulted in that nightmare weapon Elysium built. It's terrifying. I need to keep making progress on the prep work that I was assigned. You mean what was mentioned during the meeting, yeah? What sort of tricks do you have up your sleeve? You'll just have to wait and see. I promise me, the prince, and his allies will find a way to get you all to that tower. And I'm not doing it just to atone for my sins during the Great Twilight. I'm doing it because I personally want to help you. Oh? Need me for something? Make sure to reach the tower one way or the other. Just wait some till my preparations are complete, okay? I'll make use of all the know-how I've got. Traveled with so many people when I was the one of the gnomes. But I don't want to get lost in my own sorrow either. I owe too many people, so I'll do whatever I can to repay them. I'll make sure you reach the tower, one way or the other. Just wait some... So much for business as usual in Crossbell. Things are officially out of hand. The continent must be in chaos right about now after the Supreme Leader's announcement and the tower popping off like that. Damn it. It's only been half a year since we handled that annoying ass curse. Whatever's taken over Elysium is a real killjoy, you know that? I can't help but want to apologize. Crossbells caused a lot of damage for Erebonia between the first independence incident and now this. Let's not forget Erebonia is to blame for dragging the entire continent into a war. Yeah, and I shoulder some of the burden for that. But in a way, what's happening now is a good opportunity. This is a chance for me to pay back some of the sins I committed as an Ironblood. I've still got debts to settle for being the one who pulled the trigger that started that war. Gondolom, négy felfog lesznek. A feladat. Hát jó, azt voltam, vagy jóvá teszem. Hát Erebonia az összes környező országot birodalmat igen, hatás alá akartam vonni. Amikor elkapták volna, ennyi, mondja, hogy jó, rossz voltam, majd jóvá teszem. És ez azon át is el, vagy azt mondja, hogy Kb. elkapta a világ, jó van a bocsi. Elnyomtam néhány embert, mit számít, a sajnálom, majd helyt. Igen. Jó, jó van, de többször ne forduljon elő. Igen, ez a kis nyugis be happy beszélgetés. Egyiknál a Great Twilight volt, másiknál a fa volt, meg Crossbell folyton az események közepén van kb. Valahogy mindig belekeveredik. Hogy nem kapották egy dolgot egyébként, szaros városról van szó. Meg egy ilyen környező néhány kis épületre, meg egy kis faluskáról. Ez tök logikátlan. Két kurva nagy katonok között a határon van. És hagyják, hogy ott legyen. Határát kell, kineveznénk, nem tudom, egy falutot, mert van Magyarországon határátkelő volt a falunak, azt kineveznék a külön kis közösségének. És ez egy külön városállam lenne, igen. Nem, az meg, vagy mi, vagy az a szomszéd elnyomáltottságban pillanatokon belül, mert olyan, mint egy partonás, ami így ahol az külön. Hát igen, ez olyan, mint hogy vagyunk mi, meg mondjuk akkor Románia, és hogyha Erdély azt mondaná, hogy ő most már saját ország. Majd Erdélyen belül mondjuk egy város. Igen, vagy akkor egy város, vagy mi most a sajátjunk vagyunk. A határon egy város, egy nagyobb város, mit tudom én, ami úgy belelóg mind a kettőbe valamilyen szinten, valamennyire, néhány kilométerre ide, néhány kilométerre, és ott azt mondják, hogy ők egy külön ország. Ők külön mennek. Ők kurvára nem egy külön ország, mert kiállít mondjuk 1000-2000 fő sereget, elég áll mondjuk a teljes másik országnak mondjuk a 400 000 fő serege, úgy tapossák el, mint nem tudom, az meg a más a szar a földön. Hát igen. De nem, most meg már világháborúkat tudjátok, akkor kurva rosszra, úgyhogy direkt provokálja az egész rohadt kontinens. Úgy nagyjából igen, és Erebonia be akartak kebelezni, de hát látod, nem jött össze. Meg is nyomták, de utána
a saját problémájuk miatt el kellett engedniük azt a mert nem írtak még egy fizetőzést úgy, hogy ott van az alapára. Szóval azért engedték el, mert nem értem a szarakodásokat is semmi. Igen, meg Kalvár miatt már nem mertek, mert... Kalvár oda egy két felső szívűvalat, hanem nem értek rá, hogy itt szarakodnak még egy kis szaros várossal is, ami azért nem termelnek is semmit. Igen. Meg Kalvár se nézni jó szemmel, hogyha elfoglalnák, és akkor inkább visszavonultak. Me, I wouldn't be standing here if not for the Ordin and his pals. I was literally given a second life, so I may as well do something with it. Így van, ő meghalt. És úgy lett feltámasztva. You got that, Bennings? Szerint Kínak nem lenni. Kármilyen tudják róla, hogy ő egy kibaszott ő maga mondta önmagára. És ez... De ez úgy van, hogy tudja, hogy ezért nem is támadnák meg. Ez bátor kiértés. Igen, mert... Igen, ez a... Én nagyon kiszámíthatatlan vagyok, hogy velem nem mernek packázni. Azt nyilatkoztak kurva bátran, hogy megint ellennek választják, ő aznap megoldja az ukrajnai háborút. Hogy a kurva Istenbe? Oda küld az egész amerikai hadsereget, vagy mi? Putyin meg az ukrán elnök is, az a... Zelenszky. Zébeti csávó is, hogy arra vár, hogy végre felhívja őt vannak a Szent Isten, Donald Trump, megbocsásson nekik, vagy mi az Isten fasz meg? Eleve úgy lett az a faszból elnök, hogy Putyin szórakozott vele egy sor. Igen, és aztán de most már rendes támogatottsága is van. Hát a rednek régió szereti őt, mert miért? Meg Musk is őt támogatja. Ki meg már egész fasza. Meg már ő is húzza az embereket. Beszarok majd meg. Kíváncsi vagyok, hogy ténylegesen itt válsz. Simán. Ellenfele egy csajszia, aki nem volt megválasztani. Csaj nem volt megválasztani. Még mostanában jó pár évig elnöknek. Lázár, vágyálom. Más országokban működött. Got that, Bennings? Try not to take all the spotlight, Mr. National Hero. Leave some for the rest of us to prove we deserve to be here. Haha, you got it. We gotta get what's ours. Ever since the war I've been doing a lot of thinking. Yeah, I know, me thinking. But it helped me finally get back on my feet. Hearing all this is connected to the Great Twilight makes me wanna hurry up and clean shit up so I can really put it behind me. Either way, seeing as we're all here and it's a team effort, I'll make sure to look out for you all when we're out exploring. What do you want? What do you want? Egyéb kész. Hogy lehet így nyilatkozni? Szóval, oda és úgy szólza, hogy what do you want? Faszt akarsz? Mi van? Igen, ez a testílusút, te szoktál így kommunikálni velem. Yo, all good? Vagy valami elfogadták, hogy mások mondott. Tökéletesen ez a mások, akkor nem tudni. Ő csak küld egy helybe. Time for me to man up now, huh? I don't want Chloe and Lucy to lay it on too thick later. I don't doubt those two aren't keeping quiet about all this too. So, what crazy plan does the prince have up his sleeve this time? Yo, all good? And I don't doubt those two aren't keeping quiet about all this too. So, what crazy plan? Yo, doing alright? There's no harm in taking it easy for a little while. Wanna play some Vantage Masters? It'll help us relax and hey, maybe it'll even bring us some good luck. Haha, will it now? You know, something about you reminds me of Randy. Not that I'm arguing, I guess we could use a break, so let's do it, bro. Now playing Vantage Masters against Crow. For még... De sok. Szerdára azt. Igen. Idegesítve, hogy itt reggel dolgozál, nem tudod meg, mert ott már állatszabadságot. Ez egy üres potyana. Now you're speaking my language.
Ja, meg akkor valószínűleg nem lesz szállítás szerdán. Nincs jó, hogy többféle megkaptam. Akárhova esik rá, valószínűleg kórházba kerül vele. És nem lesz jó. All right, game on. Tudom, hogy túlélte akkor. Tűzoltók kellett hozzá ezek szerint. Miért nem a tűzoltók vizsgálták el? Hogy statikusan, mit tudom, mennyire? Nem tudom, mire mentős vizsgálta az épületet. Aki már, igen. Amúgy igen, egy rendőr meg egy tűzoltó valószínűleg elég lett volna. Meg akkor egy mentős autó, hogy a bácsit elvigye. Meglazult a vakolat, az erkér, az... Szegény. Nyilván annyira kidőződik, mert nem hallott, és nem értek. Az is valami. Vétek Na. itt a pár nem tudta. Szorul egy kép, messzire megmondom, hogy meg oldalra nem állnék alá. Megnézem. A TV2 is. Aha, igen. Ez. Nem állnék alá. Valami most van, de hogy mi is egy ilyet van talán, mert ezek De azt mondják, most átnézik, hogy ott jön, hogy a többi. Persze. akkor a darab kettő. 6. emelet volt egy ekkora a pár fejére. Most életében. Szóval betudtam fejét. Most is nézem, hogy Ez csak így néz ki az a rész. az teljesen jó van. Ott már rég lejött. Csak úgy jó alapok vannak hátul, és akkor még fölte lévő ablakpárkány is a 70-es évekből van, 20 évszázadból. Én később feltételezem, hogy így rámondik egy darab falot sétálok erre. Belekötni. Nem a bácsi pálya, csak hódolnyének van a járnámban. Igen, mert hogy kerüljek ki? Ne nyilatkozz, bazd meg, hogy hát egy tök jó alapot van az épület. Nem, nincs jó alapot van, nézd már rá, bazd meg. Egy rohadt régi épület, ami látszik, hogy kéri egy alapos felújítás. Látszik, hogy Vagy dúzarolják le, vagy költsenek rá, nem tudom, jó néhány milliót. Jó állapotban van az épület egyébként. Jaj. Connect twice.
Köslap. Most még így szenvedések. Kérjük, hogy kapálnak meg. A mobilizálják is, Szóval Még egy halálem van, mert egy kupinték és esélyben nagy majd. Külség akkor is rosszat kötik. Szerve valami nem meg. Ekkora agyrázkódás van, valami kárt okoz. Egyébként is valami kupinték. Tök ügyek halálem van, meg az, hogy írtam azt hogy a 106 annak nem megkapni lenne. Az és mi lenne? Jó, az van 9 évesen. A halálról kinkesárves lesz így, hogy megfűl egy betondarab miatt. Eddig nem volt az. Másik nem tenni. Különböző aztán. Ebből hogy jössz ki? Már hátra mész. Mégsem. De nem tudsz támadni, mert nincs rá HP-d. Ja. Whoa, you wrecked me there. Szerintem is. Köszi. Round 5. Ez. Tudod, túl kalsz, nem viszont van, akkor baj van. All right, game on. Milyen pizza bőr van még. Jó volt. Hát, hogy a normállal nagyon gyorsan lekalapáltam, akkor nem változtatok semmit megézem, hogy a harc. Igen. És így, mert megadta ezt a Mastert, a szűfet. Nem változtatok.
Capito dove non tanto támadni. Kétszer tudják, hogy támadni csak át. Mennyit küldtek volna ki. Szerintem következő körben nyerek. Hiszem, hogy leüríti a pályámat. Ez meg 6 HP-je maradt. És Szí lesz. Nem azt mondja, a trófeás lesz, hogy még olyan is fel. Azzal sokkal többet tudom. Végig egy adott vagy egy 4-5 ellenfelet olyan sorban csinálom, ahogy akarom. Lehet, hogy a kutya volt a legnehezebb. Francia tudja. Így, épp hogy megöllek. Whoa, you wrecked me there. Szerintem is. Ja, ez megvan. Mehetek a következő területre. Wow! 3 nagy kardos párbajoznak. Fake we fought at the watchtower was nothing like the real deal. Facing a swordsman of your caliber, Deathmaster, the 8 lives second form is invaluable. I suspect Rin will surpass me eventually. You both should be proud as the next generation of swordsmen inheriting Erebonia's 2 signature styles. Continue to aim for greater heights. There are still several role models I wish to surpass. I'll make sure to use the trials here and in the real world as further experience. Right, which is why we'd like to continue training with the Divine Blade of Wind. Hintázik Laura közben. It's a deal. As long as I can continue to learn from the two of you as well. They're training ahead of the final battle. Probably shouldn't interrupt them. De én akarom. So then... It's fascinating to see how each 8 lives one blade practitioner puts different thought and will into their respective styles. I thought the same thing at the tournament. It put into perspective how greatly fighting styles can differ across the continent. I feel I must refine my own style before the coming battles. I want my will to protect those closest to me to be reflected in my blades. So then... Yes? All good? There are still many out there I have yet to surpass. People like Ironrod, who I adored as a little girl, and General Login. That's what makes the path of the sport worthwhile. The challenges are formidable, as is the reward of overcoming them. But if I'm to reach new heights, I must first surpass her, my counterpart that we engaged in the Castle of Mirrors. Hey, what's new? Is something the matter? Vagy túl messzire tartott ahhoz, hogy hozzászóljak. I've never been interested in pursuing the title of being the strongest. But I do believe it healthy to face new challenges to keep oneself from growing stagnant. No doubt the younger swordsman will help me discover quite a few new ways of honing my craft. How much I'll be able to teach them in turn, I don't know, but I'll be here to support them should they need me. Is something the matter?
ezt megcsináltam. Trial door presented. Jó, az utolsó kártya is jön. Check 41. So, this world is meant to act as a training ground to help us solve what's happening in Crossbell. What's strange to me is that I should be in Erebunia right now in the real world. Even if I were to train here myself, I don't know how I would be able to directly affect the situation in Crossbell. Ez egy nagyon jó kérdés. Én sem tudom, hogy ez így hogyan függ össze vele. Azon kívül, hogy az előző játékokban szerepeltél. That's a good point. There are others here who shouldn't be able to directly participate in what's happening either. And maybe something more to this then. Something we still haven't figured out. No, I don't think there's anything strange about all of us working together right now. Given the situation, I assumed you'd be working alongside the princess. Oh. You're right. I would have loved to have been by Rin's side to help him as well. But right now, I'm focused on what I can control and do while still in the Empire. Gotcha. You don't have to worry about the instructor Rin. I'll see to it that he's safe and sound. Let's work together in here to become stronger, even if we are separated in reality. Absolutely. I believe in us. I may not be able to help with the operation directly, but you can be sure I'll do everything I can in Arabonia. All I ask is that you make sure my brother and the rest of Class 7 stay safe, please. There's a question in your eyes. The dreadful weapon of appearing has given my people no shortage of unrest. If only I were strong enough to ease their minds the way Cedric and Oliver did during the Great Twilight. Still, even if I am not yet up to the task in terms of experience, I want to do all I can for them in these uncertain times. I may not be able to pitch in with infiltrating the Retributive Tower, but if nothing else, I can pray for Adios to gift you with her protection. Thank you, Your Highness. That helps us plenty. I don't know how just yet, but I know we'll be able to find a way out of this. There's a question in your eyes. I plan to speak out in an official capacity to ease the minds of my people before they become too frightened. I like the oratory skills and charisma of both of my brothers, but that doesn't mean I should sit here and do nothing at all. I pray that Adios gives you with her protection. As always, my heart is with you. I have to do something. How are you? Never thought we'd come together with all these people from faraway places and fight as one group. Still, it's reassuring to have them here. It gives me extra strength. Whatever it takes, we'll get to the bottom of what's going on, together as a team. How are you? Van nálam ticket, hogy mehetek a beachra most is, vagy... De egy... Anya jól nem érdemes. Mindegy akkor. The Retributive Tower's presence is terrifying, isn't it? It's even scarier to think how long it's been there without anyone noticing. Professor Schmidt and the others are currently looking into how that happened at the Castle of Mirrors. Regardless, it's clearly a weapon that surpasses anything we've ever seen before. We did come across signs of something massive being produced at the Rainford military factory. To put in perspective how massive the tower is, I think only the main weapon was built at the factory. The Divine Lightning, the weapon that wiped out the naval fortress. If that thing is allowed to fire more shots than Crossbell, no, the entire continent will. We are not going to let that. We only have half a day in the real world. Normally, I would say it's hopeless. Right, but as long as we're in here, we have as much time as we need to train and prepare ourselves. Well put, everyone. Let's do everything we can to stop the crisis that's unfurling. I know we can do this. Calvar's new leader, President Graham Hart, has already started moving to de-escalate the situation. Crossbell's path to independence may be completely severed even if he manages to end the conflict. We have to end this ourselves. Now's the time for us to come together. Did you need something?
are you doing? There's a lot of wormhole tech out there that not even the Rainford company can manufacture. There's the Retributive Tower and this Divine Lightning, not to mention the Simulacra and those advanced stealth devices too. But we will prevail. We have to. The pride of our company and my entire family is at stake here. All I know is we have to do something. Hi there. Lassan. Ja, akkor elmondom, azt kilépek akkor. It feels so... Jó, ja, akkor leadjuk. Hát kitaláljuk, hogy akkor mit is akarunk ebédelni, és akkor leadjuk. Hát, ja. Ja. Igen, a KFC-ből meg fog maradni a csirkébe valószínűleg. Reggeli vagy vacsorára. Az is jó. Ami ma maradt a mostani kajából is még. Igen, akkor az... Igen. It's useful to end up fighting alongside everyone close by like this. I never could have imagined something like this when I attended the Vezzemoria Trade Conference a few years ago. De régen volt ma az. Már mint amikor mi játszottunk azzal, hogy ő oda ment. Pár éve volt nekünk. Tudom én, hogy 3 éve. You never know where life may lead you, but... Egyen játszottunk. Már vagy 5 éve is lehet. I'm going to train harder. Volt, amikor az egész betegségidőszak kezdődött, mert nem, még előtte, mert egyben még nem közécseltél. Még jóval előtte volt azon, akkor vagy 4-5 éve is lehetett akár. I need to train harder, and pay everything the cross balance has taught me. We just have to work together. Végülis. Mire elérek a... Ja, mondtam, az utolsó csapatot azt most hagyom akkor. Még beszélgetjük, hogy végig már csak egy csapat van. De ott van a kártyás. Ja, akkor te... Inkább fogom, azt elmentem akkor már. Akkor itt hagyom abba. Rufus meg. Még valaki van. Ja, Rufus meg Green beszélget ott, igen.